bajban van Szentendre, mert egy új 1,3 milliárd forintos kölcsön felvételével ütemezte volna át a veszteséges és uszoda beruházásra költött 3 milliárdot, de a hitelfelvételt a kormány nem engedélyezte. Közben a városi ellenzék tüntetést szervez, a beruházást elindító vállalkozó váratlanul és érthetetlenül elengedett félmilliárdos adósságának behajtása érdekében. Fülöp Zsolt önkormányzati képviselő a vendégünk, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ez a történet húzódik már egy ideje, de talán még nem mindenkinek az érdeklődésére tarthatott eddig számot, egy elég szövevényes. Ezt tudja nekünk foglalni röviden, hogy mi történt? Hát, igen, elég régóta tart ez a történet. 2006-ban kezdődött, amikor az önkormányzat egy nagyon régi városi igényt szeretett volna kielégíteni, hogy legyen várossalan végre egy uszoda. Ez rendben is van, egyszer jelentkezett egy vállalkozó, aki azt mondta, hogy megcsinálja magánberuházásként ezt a uszodát. Igen ám, de önkormányzati telken szeretné. Az önkormányzat belement, közös céget alakított ezzel a vállalkozóval, és a vállalkozó vette, többségi tulajdonos volt ez a vállalkozó abban a cégben, 70% volt a ő tulajdona, 30% az önkormányzaté. Tehát az önkormányzatnak semmilyen beleszólása nem volt az építkezés folyamán. Tehát nem volt közbeszerzés. Az építkezést a magánvállalkozó bonyolította, és 3 milliárd forintba került ez a uszodának a felépítése. És ez úgy tűnhetett akkor, hogy ez a vállalkozó óriási szívességet tesz az önkormányzatnak és Szentendrének, hiszen abban egyetértés volt, hogy uszodát szeretnének. Így van. Sőt, szép üzleti tervek is születtek, amiben benne voltak nagyon színes grafikonok, hogy milyen nyereséget fogunk majd megosztani, 70% ugye a vállalkozó és 30% az önkormányzaté. De sajnos a tervek nem váltak valóra. A megnyitás pillanatában kiderült, hogy ez az uszoda végig veszteséges lesz. Az üzemi vesztesége éves szinten 110 millió forint volt, és erre jöttek még rá a 3 milliárd forintnak a kamatai, a leasingdíja. És így a veszteséget nyilván a tulajdoni arányoknak megfelelően kellett volna a tulajdonosoknak vállalniuk. Ezek a tulajdoni arányok viszont változtak? Igen, de még itt nem tartunk. Ez egy nagyon szövevényes történet. Tehát elkezdődött az uszoda üzemeltetése, és a 70%-os tulajdonos nem teljesítette a kötelezettségeit, tehát a veszteségeket nem pótolta, az önkormányzat viszont igen. Gyűltek a számlák, a közüzemi tartozások, és mikor abban az állapotban volt már az uszoda, hogy a közüzemi számlák miatt vagy kulcsra zárják, és akkor a bank is elviszi, akkor az önkormányzat kapott egy olyan ajánlatot a tulajdonostól, hogy cseréljük el a tulajdoni arányunkat. Tehát ő megelégszik a 30-al, legyen az önkormányzati a 70%, mert hogy az önkormányzat akkor többségi tulajdonba kerül, beruházásban, az üzemeltetésben, a cég működésében döntő pozíciókat szerez, és akkor majd jobban lehet üzemeltetni az uszodát. Most ez egy elég rossz üzletnek tűnik, hogy az önkormányzat többségi tulajdonosa lehet egy csődtömegnek, de másfelől egyébként se úszhatta volna meg a felelősséget, hiszen kezességet vállalt az eredeti hitelért. Így van, tehát az a probléma, hogy az indulásnál, mint tóla kiderült, ez egy, hogy mondjam, az önkormányzat számára nem éppen szerencsés szerződés volt. Hogyha ezt figyelmen kívül hagyjuk, és azt mondjuk, hogy rendben van, így sikerült, de akkor is van a kötelezettségek, amiket az önkormányzatnak be kellett volna hajtani a társtulajdonostól. Amikor 70%-os többségben volt, akkor is voltak kötelezettsége, és akkor is, amikor már csak kisebbségi tulajdon 30%-os tulajdoni aránya volt. Igen ám, de itt még mindig nem ért véget a történet, ugyanis a 30%-ra eső tulajdoni aránynak megfelelő költségeket sem állt ez a tulajdonos, és az önkormányzat küldött felszólító levelet, hogy kellene fizetni, nem fizetett, viszont ez a tulajdonos adott az önkormányzatnak egy olyan ígérvényt, hogy 1 forintért eladja a 30%-os tulajdoni arányát is, és akkor 100%-os önkormányzati tulajdonú lesz az uszoda. Ebbe is belement az önkormányzat. Nagyon sokat harcoltunk, több mint egy éven keresztül azért, hogy az önkormányzat végre számolja ki, hogy mennyibe került. Nem az egész uszoda történet, csak hogy mennyit fizetett ki az önkormányzat ez a vállalkozó helyett. Most a decemberi testületi ülésre végre elértünk arra a pontra, amikor az önkormányzat a polgármester előterjesztésében egy olyan előterjesztésben kiszámolták, hogy 586 millió forint
az, amit közpénzből kifizetett az önkormányzat. És természetesen mi azt szerettük volna, hogy akkor induljon el a megfelelő jogi lépések, a behajtások, de sajnos az önkormányzati többség azt mondta, hogy mivel olyan jogi ügyletek zajlottak le a többszörös tulajdonos arányok változásakor, hogy jogilag szerintük nem lehet behajtani ezen a vállalkozón ezt a pénzt, és egyébként is megnézték ennek a vállalkozónak a cégeit, ezek mind veszteségesek, tehát úgy sem tudják behajtani, ezért teljesen fölösleges elkezdeni ennek a jogi procedúráját, meg hogy sok pénzbe kerülne maga a következő pereskedés is. Ezért azt mondták, hogy köszönjük szépen, nem kérjük, nem indítjuk el ezeket a jogi folyamatokat. Úgy, hogy amikor ez az embert fölvették az önkormányzatnál, az önkormányzat fejlesztési és projektiroda vezetőjének, közalkalmazottnak, már akkor is tudták, hogy ezek az adósságok fönnállnak. Önök pedig most azért fognak össze, gyakorlatilag a teljes helyi ellenzék, hogy igenis fizetessék ki ezt az adósságot. Mikor lesz a tüntetés? Csütörtökön 17 órakor. A Városházára hívunk mindenkit, mert a Városháza nyilvános testületi ülés lesz. Erre készítettünk egy előterjesztést, ami azt tartalmazza, hogy indítsa el az önkormányzat a pénzbehajtását, ezt a közalkalmazottat, akit most alkalmaznak, bocsássák el, és induljon egy belső vizsgálat az önkormányzatnál ennek az ügynek a kiderítésére, hogy hogyan alakulhatott így, hogy nem hajtották be a pénzt. Értem, köszönöm szépen. Köszönöm, hogy